Kedves barátaink, kedves vendégeink! Köszöntöm Önöket az 1956-os forradalom 59. évfordulának előestéjén a kaposvári Nagy Imre téren. Nagy Imre emlékezete vesztésre áll. Ez Potó János, a Nagy Imre Emlékház igazgatója mondta tegnap a Nagy Imre Társaság somogyi szervezete fennállásának 20. évfordulójára szervezett emlékülésen. Állítását nagyrészt azzal indokolta, hogy ma a magyar politikában, a magyar közéletben többen megpróbálják az 56-os forradalmat és Nagy Imrét szétválasztani egymástól. Aztán az indoklást folytatta egy 2012-ben született törvénnyel, amely a 20. századi önkényuralmi rendszerekhez köthető elnevezések tilalmáról szól. És valljuk meg, a napi történések sajnos ezt az állítást igazolják. Ma azt lehetett olvasni a sajtóban, hogy a Kossuth Rádió azért nem adott le egy interjút Rajner M. Jánossal, az 56-os intézet igazgatójával, mert a szerkesztő azt mondta, hogy nem kell a Kossuth Rádiónak a Nagy Imrés, Rajneres narratíva. Kedves barátaink, lehet, hogy egyesekben kételj merülhet fel, vajon lehet-e ma közterületet elnevezni Magyarországon Nagy Imréről? Ezért is vagyok arra büszke, hogy javaslatomra 2013-ban a kaposvári közgyűlés úgy döntött, hogy ezt a helyet, ahol állunk, Nagy Imréről nevezi el. Tegnap a város polgármestere, Szita Károly büszkén említette ezt a Nagy Imre Társaság emlékülésén. 2 évvel ezelőtt is elmondtam, most is elmondom, aki Nagy Imrét mártíromságában, tisztességében kérdőjelezi meg, az Nagy László szavaival a tűrhetetlen nagyság ellen fenekedik. Azok nem értik a költő további szavait sem. Iskolás mérlegen hogyan is lehetne lemérni a nagy cetthalat, amitől megőszült a tenger. Aki Nagy Imrét kérdőjelezi meg, másként fogalmazva, az 56 eszméjét, a szabadságot, a mártíromságot kérdőjelezi meg. Hisszük, hogy a mártír miniszterelnök Kaposvár szülötte, a 20. századi történelmünk talán legnagyobb alakja. Egy olyan személy, akire megosztottság nélkül egyformán lehetünk büszkék, függetlenül attól, hogy a politika melyik oldalán állunk. Nagy Imre azt tanítja életével, példájával, hogy mindig van remény, minden helyzetben kimondhatjuk az igazságot, követelhetjük a szabadságot. Talán ezt látták meg benne a rendszerváltók is, és ezért lehetett számukra Nagy Imre az összetartozás, a szabadság szimbóluma. Mi itt, ezen a téren ugyanezt szeretnénk. Nagy Imre mindannyiunk számára legyen az összetartozás és a szabadság szimbóluma. Tisztelt ünneplők! András Sándor Nagy Imre című versében írja: utolsó kívánsága az akasztás előtt, hogy fenntartsa szemüvegét. Amikor összerándult a teste, és előrezökkent a halálba a fémkeretes könnyű üveg, betonra hullott és megrepett. Ha látni akarsz, vedd föl, tedd föl, és tekints a repett világba. Kedves barátaim, néhány évvel ezelőtt egyszer már kértem tőletek, most is ezt kérem. Jelképesen mi is tegyük fel ezt a szemüveget, és tekintsünk a repett világba. És tegyünk azért, hogy Nagy Imre emlékezete, és vele együtt a szabadság és az összetartozás eszméje nyerésre álljon. Köszönöm, hogy meghallgattak.